A 21. század technikai fejlődésével nem járt együtt az emberiség egészségi állapotának javulása. Pedig a civilizált életmód számos előnye kényelmesebb és jobb életkörülményeket eredményezett. Ennek ellenére sok úgynevezett civilizációs betegség ütötte fel a fejét. A modern gyógyászat mellett egyre többen fordulnak az évezredekre visszatekintő kristályterápia felé, amelynek modernizált formája szinte minden betegségre hatásos gyógymód. A daganatos betegségeknél sejtburjánzásról szoktunk beszélni. Egészen más egy kezelés akkor, amikor még bennünk van a daganat, és egész más, amikor vagy műtét után vagyunk, vagy kemoterápiát kaptunk már, és utána egy aránylag rossz közérzettel élünk. Az orgonterápia alkalmas-e akár az első említett mód, akár a második említett mód kezelésére, tünetmentesítésére? Amikor már olyan súlyos a probléma, hogy műtéti beavatkozást, kemoterápiát, sugárkezelést igényel a probléma megoldása, akkor a következőt szoktam javasolni a betegeknek, hozzátartozóknak. A készüléket műtétek előtt nagyon jó, hogyha tudják használni, mert hiszen fel fogja erősíteni az egész szervezetet. Könnyebben néz a szervezet és maga az ember szembe egy műtéttel, hogyha életerősebbnek, sokkal jobb kedvűnek, érezvén kerül oda erre a műtőasztalra. Amikor viszont a műtét már megtörtént, akkor jön az egyéb tortúra, beleértve azt, hogy a szervezetnek megint helyre kell állnia, vissza kell nyernie újra a fizikális állapotát, rendeződnie kell. Ebbe az orgongép olyan szinten tud segíteni, a tapasztalataink szerint, és én a betegeim tapasztalatáiból tudok élni ilyenkor, arról számolnak be, hogy lényegesen lerövidül az az időszak, amíg rehabilitációs időszakként megélik a műtét utáni időt. Sokkal jobban érzi magát, előbb vissza tud állni mondjuk a munkába, ha csak egy műtétről van szó. Ha nem műtétről van szó, hanem daganatos betegségről, akkor utána általában jön a kemoterápia, jön a sugárkezelés és így tovább. A kemoterápiás kezelések után általában meglehetősen rossz közérzetük van az embereknek, mert hiszen ez maga egy méreg, ha akármilyen pozitív értelemben mondjuk is, aminek az a feladata, hogy elpusztítsa azokat a sejteket, amik gondot okoznak, féktelenül burjánzanak, tehát magát a daganatot. Na most, amikor a daganatot megbontja ez a kémiai anyag, akkor ez egy bomlás termékként kerül be a szervezetbe. Ha rá tudjuk venni a szervezetet arra, hogy próbáljon ettől minél gyorsabban megszabadulni, itt ezek mellett, a kezelések mellett az orgonterápia egy olyan mankót jelent az ember számára, ami átsegíti és könnyedén átsegíti ezeken a döccenőkön, hogy a kezeléseket folytatni lehessen, illetve el tudjon indulni az illető a gyógyulás útjára. Az ön találmánya alkalmas, úgy tudom, a fekélyes betegségek gyógyítására. Melyikre? Az emésztőrendszerére, vagy pedig a külső fekélyes betegségekre? Hogyha nézzük a gépnek a működését, és az egyáltalán a működési elvét, akkor tisztán látjuk azt, hogy mindkét esetben lehet alkalmazni, sőt nem csak ilyen esetekben, hanem akkor is, hogyha érszükülete van, akkor is, hogyha egyéb emésztési problémái vannak, vagy éppen izületi problémái, mert ugyanis az egész szervezet összhangba hozása a feladata magának a berendezésnek. A cél az, hogy ezek a rezgések jussanak el a szervezet minden sejtjéhez, szövetéhez, szervéhez, és ott csináljanak egy hangolási folyamatot. Látunk képeket lábszárfekélyes sebek kezeléséről. Mennyi idő az, amíg egy ilyen seb, mondjuk ezzel az eljárással, vagy ezzel a terápiával képes gyógyulni? Nagyon sokba függ a beteg állapotától, a fekély nagyságától, mélységétől, regenerálódó képességtől. Tehát itt sok olyan tényező van, amit nem nagyon tudunk befolyásolni. Amire viszont hatással vagyunk, az közvetlenül a sejtekre való hatás, ami annyit jelent, hogy a rezonanciák, amiket a sejtekkel közlünk,
képesek lesznek azt az űrt kitölteni majd a szaporodásuk folytán, ami keletkezett és záródni a sebnek. Vannak olyan emberek, akik több mint 10 éve kínlódnak ilyen problémával, és ezek a problémák folyamatosan fennállnak. A hagyományos technikákkal el tudnak jutni valameddig, de ez egy pont, amin végül is megakadnak, és nem tud tovább jutni. Na most ezek azok a dolgok, amiket magával a géppel meg lehet oldani. Tehát ez egy olyan lehetőség, ami szenzációs. Az orgonkészülék abszolút mobilis berendezés, ami annyit jelent, hogy az ő kis táskájába oda viszem, ahova én gondolom. Tehát így be lehet vinni egy kórházi osztályra is, és mivel nincs testkontakt, tehát még azt se lehet mondani, hogy valami érni az illetőt az ágyba, mert hiszen se fém, se egyéb más érintkezési felületen nincs, csak a rezonanciák jutnak el a testéig. A rezonanciák útjába viszont nem áll se ruha, se takaró, és semmi olyan anyag, amivel akkor éppen érintkezésben van a beteg. Tehát áthatol finoman, akár a falon is, hát ez nem jelent problémát. Na most, hogyha bevisszük egy kórházi ágy mellé, ráirányítjuk a betegre, akkor rövid időn belül fogjuk azt tapasztalni, hogy a beteg piros pozsgásúvá vált. Beindul a keringése, jól érzi magát. De ha nagyon lerobbant állapotú emberről van szó, akkor mindig kommunikálni kell vele, mert elképzelhető, hogy egy 10-15 perces kezelés már bőségesen elegendő az ő állapotába. Mert a szervezet a harmonikus működés előállításába, előidézésébe csomó dolgot elkezd mozgatni. Na most ennek a hatására előfordul az, hogy nagyon kimelegszik, egy pici émelygése is keltődhet, bizsereg, és minden olyan érdekes érzés, amit az előzőekben elmondtam. Javasolnám, hogyha a kórházi osztály orvosai nem gördítenek akadályt, és be tudunk vinni egy ilyen készüléket, nyugodtan, biztonsággal vigyük be a kórházi ágy mellé, nagyon sokat tudunk segíteni a szeretteinken. Mert ha csak a keringését tudom javítani, egy kicsit több életerő, kicsit több kedve van, javul a pszichés állapota, javul a fizikális állapota, akkor lehet, hogy gyógyultan fogjuk visszakapni. Az energiagenerátor a vízen keresztül fejti ki jótékony hatását az emberi szervezetre. A szervezet 70%-a ugyanis vízből van. A készülék eszerint a testben található rendezetlen vízmolekulákat helyezi rendezett állapotba, ezáltal újra beindul a szervezet energiatermelése. Hogy mi is történik a vízzel, amikor egy kristályos kezelésen átesik, megtudhatják Kavalkó Jánostól, a feltalálótól. Szóval változik-e a kémiai, a fizikai összetétele a víznek, amikor a rendszeren áteresztjük? A szűrőegység kiveszi azokat a szennyeződéseket, amik lebegnek 5 mikronos nagyságig, utána a vegyi anyagoktól megtisztítja a berendezés a vizet, és utána jön a lelke az egész berendezésnek, az orgonhenger. Az orgonhenger az, ami minden egyes molekulát képes azonos szintre felgerjeszteni, ezzel úgy is mondhatnám, hogy energiát akkumulálni a vízbe, és nagyon szeretném megmutatni a nézőknek, hogy mennyire egyszerű dolog felszerelni egy ilyen berendezést, hogy azt lehet mondani, egy háziasszony is remekül boldogul vele. Na megmutatom. Tehát egyszerűen le kell venni szűrőt a cső végéről, és a kis csapot, ami a készülékhez tartozik, egyszerűen fölcsavarozni rá, meghúzni egy kicsit, beállítani a kis csapot, hogy kezelhetővé váljon. Megnyitjuk a hidegvizes csapot, a víz áramlik a csövön keresztül, és mi kiválasztjuk azt, hogy milyen irányba haladjon a víz. Áthaladjon-e a készüléken, vagy pedig egyszerűen a mosogatóba folyjon, és mosogathassunk vele, vagy egyéb más célokra is használhassuk a vizet. A víz kémiai összetétele, amint az előzőekben elmondottam, olyan szintig változik, hogy az ivóvízből kivesz minden vegyi anyagot, ami aktív szénnel kiszedhető, és kivesz minden olyan lebegő anyagot, ami 5 mikronnál nagyobb. Az orgonhenger az, ami a víznek egy különleges tulajdonságot ad, és hogyha nézzük, hogy milyen hatással van a szervezetre, akkor a tapasztalatokat tudom elővenni, átölel
egy időszakot, ami alatt használtuk ezeket a berendezéseket és alkalmaztuk a vizet. Tehát a gyulladáscsökkentő szerepe megvan. Például a helikobakter fertőzésnél általában gyulladásos folyamatok is vannak a gyomorba. Ezért alkalmas a fekélyes betegségek a kezelésére is, mert gyulladáscsökkentő hatása van. Ezt, hogyha külsődlegesen alkalmazzuk, tehát magát az orgonvizet, mondjuk pszoriázisos betegeknél, pikkely-sömör esetén, akkor nagyon szépen látszik az, hogy viszi vissza a gyulladásnak a szintjét, és a felületnek ez a vörös színe megváltozik, és közelít a normálishoz. Egy egyszerű borogatással nagyon sokat tudunk segíteni, mert a víznek ez a tulajdonsága ezeken a területeken is szépen működik. A vizeink nem egyformák. Tehát én ezért, ha elesik a gyerek, megsérül, akkor nyilván, hogy gyorsan poros, piszkos, lemossuk. Lábszárfekélynek például a letisztítása. A felforralt vízbe az összeállított keverékből belerakunk 2 csapot tevőkanállal, hagyjuk állni 8-10 percig, majd leszűrjük, és ezzel akár langyos állapotban mossuk le a sebeket, és nagyon nyugtató és nagyon szép hámosító hatása van.